Klubrádió. Tények, vélemények. Klub délelőtt. Boldog születésnapot! Fiataloknak. Komjáti György kívánságműsora. You a disaki? Csak fiataloknak szól Komjáti György műsora. Mr. DJ, hello. 3, 2, 1. If you're searching for unparalleled Slágerek az európai és a tengeren túli listák éléről. Csak fiataloknak. Csak fiataloknak. Komjáti György műsora. Köszöntöm kedves hallgatóinkat. Jó vételt, jó szórakozást kívánok a most következő 55 perchez. Nem tévedtek el a Klubrádió Klub délelőtt hallgatói, a Klub délelőttöt hallják, csak benne Komjáti Györgyet, akit 80. születésnapján köszöntünk. Természetesen Gyurival tegeződünk, hiszen ő 40 évet dolgozott a Magyar Rádióban, én azt hiszem, hogy csak 20-at, hogyha jól számolom, de volt egy közös periódusunk talán a Danubius Rádióban, meg hát egyébként is az ottani pagodában rendszeresen találkoztunk, beszélgettünk, sőt utána még a fiadat is megörököltem, Zolit, akivel utána tényleg a Danubius Rádiót csináltuk hosszú-hosszú éveken keresztül. Jó volt hallani ezt a szignált, meg ezt a régi szép korszakát a Magyar Rádiónak, bár hálásak vagyunk nekik, hogy most elég rosszul üzemelnek, mert hogyha ők nem teljesítették volna a közszolgálatot olyan rosszul, mint hogy teljesítették, akkor a Klubrádiónak nem biztos, hogy ilyen létjogosultsága lenne, és nem biztos, hogy itt lenne a Magyar Rádió fél csapata, és itt dolgozna. Szóval Isten éltessen sokáig. Hogy érzed magad? Köszönöm szépen, köszönöm szépen először is a Klubrádiónak, hogy gondoltak rám, nektek, szerkesztőknek, neked, hogy meghívtatok. Nagy örömmel jöttem, hiszen be vagyok zárkózva otthon, ez nekem jól is esik. 80 év az már nem a diszjockey korszak, azt hiszem, hogy ideje a pihenést választani, de azért van, aki még a hónom alá nyúl. Említhetem Bétót Lacit, nem hagy békébe, állandóan telefonál, és mennem kell internetes rádióba. Hál' Istennek. És igen. Milyen zenéket konferálsz mostanság? Hát az az igazság, hogy egy picit változott a dolog, ugye idősebb korban az ember ismét gyermekké változik, és ugye én úgy kezdtem az életemet, hogy a klasszikus zene volt mindenem. Hát hogy mondjam, Froberger, Corelli, Bach és Handel művein az orgonapad, a népénekek kísérete, ott a Józsefvárosi templomban, ugye ez a jezsuiták temploma volt, onnan kerültem a rádióba, és a rádió 1958. január 15-én léptem át a rádió küszöbét, 80 éves vagyok, 40 évet töltöttem a rádióban, és tulajdonképpen még 10 utána a különböző kereskedelmi rádiókban, így a Danubiusban, a Slágerben, a Váci Inforumban, a Budapest Rádióban, és... Tudod, az volt az érdekes, hogy amikor a Danubius Rádió létrejött, akkor azt gondolt, mi, hogy a mi korosztályunkra nem lesz szükség, hiszen egy fiatalos, lendületes, hát aztán a Sláger Rádiónál meg különösen ezt gondoltuk, de azért lámlám a öreg szakembereket mindig visszahívják, mert az nagyon nehéz megtanulni azt a 40 évet, amit az ember ott a rádióban megtanult. Igen, ez így volt. A Danubius ugye úgy indult, hogy a német turisták, a kelet-német turistáknak szólt ez az egész összeállítás.
egész véletlenül kerültem oda, mint vezető zenei szerkesztő, mert tulajdonképpen valami probléma volt a hírekkel, a híradásokkal. A németek, akik csinálták volna ezt a műsort, ha jól tudom, ők ragaszkodtak a UPI és a nyugati hírügynökségek híreihez, a magyar rész pedig ragaszkodott az MT hírekhez. Itt keletkezett egy kis ellentmondás, és pillanatokon belül 2 héttel az indulás előtt változtatni kellett, így kerültem én oda a stábba, és hát nagy boldogság volt, mert tulajdonképpen hosszú ideig a német adásban csak zene volt, Fikár Laci elmondta a híreket, illetve volt egy pár német reklám németül. De micsoda szép korszak volt, arra emlékszem, amikor jöttetek ilyen 30-40 lemezzel, CD-vel a hónotok alatt, tehát akkor szó nem volt arról, hogy számítógépről menjen a zene. A mai fiatalok elképzelni nem tudják, hogy csak CD-ket, lemezeket használtunk annak idején. Erről voltam híres, igen, kis fekete ingemben, fekete ruhámban koszosan hoztam a 10-15 ilyen 1000 méteres nagy tekercset, szétdobtam a 6 magnóra, óriási élvezettel csináltam ezt az egész munkát, és ugye kerestem egyenként a számokat, próbáltam alkalmazkodni ahhoz, amit a műsorvezető témában felhozott. Nagyon sok, és különösen kedvesek voltak az éjszakai műsorok, amikor 10 órakor kezdődött, és éjjel 2-ig ment a Fodor Janival. Hát szóval az egész életem egy boldogság volt, ezt tudom mondani. És eszembe jut, egy picit majd puskázom, John Milesnak van egy nagyon szép zenéje, alulról indul, építkezik, és egy hatalmas szimfonikus befejezése van, arról énekel. A zene volt az első, az lesz az utolsó az életemben, a zene a múlt, a jelen, a jövő, zene nélkül lehet élni, de értelmetlen, a gondokon, bajokon átsegít, harmóniát teremt. Ez a harmónia szó, ez nálam nagyon-nagyon fontos. Annyi mai életünkben a diszonancia, és te is tudod, mindenki tudja, a diszonanciát feloldják a konszonanciával, és várom ezt a konszonáns feloldást, és valahol késik, és ez nagyon szomorúvá tesz. Húha, még szomorú vizekre ne elvezzünk, biztos szóba kerülnek azok is, de a fénykor, ahogy mondtad, hogy 1958. január 15-én léptél be a Magyar Rádió épületébe, de előtte 10 évig, ahogy mondtad, templom, tehát nem rövid idő volt ez a templomi korszak. 1953-tól 1958 húsvét, hétfő, húsvét. 5 év volt akkor, 5 év volt a templom, tehát egy templomból egy rádióba átmenni, azért az egy nagy váltás. Igen, mindenképpen. És az orgona művészetből egy könnyű zenei. Egy nagyon komoly felismerés merült fel bennem. Én zenét tanultam, kiskoromban kaptam egy mandolint, aztán jött a zongora, később Gergely Ferenc orgonanövendéke lettem a Szemrősz utcai konzervatóriumban, és valóban templomban orgonáltam, de valahol úgy éreztem már az 50-es évek közepén, hogy megállt az a fejlődés, ahogy én elindultam. Bennem a zene mindig itt van, a lelkemben van a zene, és ha nem volna zene, én is csak azt tudom mondani, én sem volnék. Minden gondom, bajon, örömön csak a zene segített át, de éreztem, hogy amit én érzek zenében és játszom, azt nem tudom átadni azoknak, akik hallgatják. És hát ez a művészet csodálata. Tehát valamit nem kaptam meg a sorstól, azt, hogy én folytassam ezt, és én tényleg egy olyan előadó legyek, akire odafigyel a közönség. Fölkérés, Sebestyén János jött egyszer a Zeneakadémián, hogy keresnek a rádióban munkatársat, hát én örömmel mentem be arra a bizonyos meghallgatásra. És hogy szólt ez a meghallgatás? Mit kellett ott csinálni? Zenélni vagy? Nem. Bementem a főosztályvezetőhöz, és egyszerűen a konzervatóriumról beszéltünk. Megkérdeztem, milyen tanszakok vannak. Elmondtam, hogy népzene, Cénagy tanár úr a népzenetanárom, elmondtam Szelényi István a zeneszerzés tanárom, Gergely Ferencnél voltam melléktanszakon zongorán. Fel sem merült az, hogy én egy templomi orgonista vagyok, tehát egyszerűen nem. A zenei osztályon a zene volt a fontos. A zene, és csak erről beszélgettünk, úgy látszik, hogy látták azt a visszafogottságot, hiszen
Hát azt hadd meséljem el, amikor én bekerültem a rádióba, azért nagyon figyeltek engem a kollégák. Tudták, hogy hát ez egy kántor, mi lesz? Ugye én a 2-es Magnóban technikai rendező voltam. Oda került minden, népzene, külföldről jött anyagokat, játszottam a Magyar Rádió szalagjaira, Magyar Rádióért küldtem külföldre, és úgy figyeltek az emberek, és kedves barátom Róna István megcsinálta azt a viccet, hogy levitt olyan stúdióba, ahol egy ilyen sistergős, nyavaja, ilyen káromkodások elhangzottak, és azon nevettek, hogy még a fülem cimpája is elpirult. Szóval valahol nem ehhez voltam szokva, én a szentélyhez, a misztikumhoz, a csendhez, ugye olyan világban éltem, ami egészen más volt. De te meg is maradtál ilyennek, tehát amit én mondtam, hogy hordoztad a lemezeket, a CD-ket a hónod alatt, de mindig volt az arcodon egyfajta ilyen alázat, ilyen visszafogottság. Tehát nem voltál az a nagyhangú zenei szerkesztő. Szentélynek tekintettem a rádiót. Nem hiszed el, Zsuzsa, higgyék el a mai fiatalok. Amikor bekerültem, átléptem a rádióban a folyosón mentem, és szembe jött velem az idősebb Pintér Sándor, vagy a Körmendi Laci. Hát én nem is tudom, hát ismertem a régi bemondókat, kisgyerekkoromban utánoztam a Skoffelzát, a Radó Árpádnak a gyönyörű hangja most is bennem van, ugye? És olyan volt ez a rádió, mint egy szentély, tehát egyszerűen nem tudtam elképzelni, hogy én most itt vagyok. Valami olyan misztikus, gyönyörű világ vett engem körül, és a kollégák, a Bencés Magda, Boros Anikó, akik Gonda Mária, akik engem felemeltek, akik tanítottak, hiszen én egy klasszikus zenéből kerültem oda, és egyszer csak valószínűleg a minisztériumból szóltak, hogy uraim, elvtársak mondjuk, akkor azt mondták, csinálnak valamit a tánczenével, hát mindig kapjuk itt a ledorongoló leveleket, találjanak már ki valamit, hát látják, hogy a Szabad Európának mekkora hallgatottsága van, 100-ával mennek ki a levelek, ők mit csinálnak? De ez mikor, ez az 58, tehát ez a 60-as évek elején volt. 60-as évek elején megkérdezte a főosztályvezető tőlem, hogy mit szólnék ahhoz, ha nem a komoly részleghez, hanem a könnyű részleghez kerülnék, és esetleg megpróbálnék külföldi rádiókat hallgatni, azokat a műsorokat próbálnám én itt a Magyar Rádióban utánozni, vagy ugye megcsinálni. Hát először is be kellett szerezni a lemezeket, rengeteget segített a Fővárosi Művelődési Ház, Magnós Klub, a Keresztes Tibor, Bétót László, és mindenki, aki ott volt, jöttek a lemezek, és elindult 12 óra 10 perckor a Kossuth Rádióban 62-ben egy tánczenei koktél, aminek hirtelen olyan sikere lett, a tájékoztatóba egyfolytában csöngött a telefon, ugye nem volt a részletes kiírva, és kérdezték, hogy mi ez a Magyar Rádióban ilyen zené, Cliff Richard, meg Shadows, meg tehát ilyen nem volt addig, és akkor volt az, hogy azt mondták, Gyuri, vedd a bátorságot, fogd a kezedbe a papírjegyzetedet, és vasárnap délelőtt egy ilyen műsort csináljál. Mikor beharangozót készítettem, ilyen reklámműsort, meg kellett ismételni, mert úgy féltem, hogy remegett a papír a kezembe, és mondta, hogy szegény Török Mária nincs közöttünk, Isten nyugosszalja. Török Mária mondta, hogy Gyurikám, meg kell ismételni, légy szíves, tedd le a papírt, mert nagyon zörög. Nagyon féltem, és hihetetlen, hogy eltelt 3 hónap, megyek az utcán, és azt hallom magam mögött, hogy jaj, siessünk, mert lekésem a Komjátit. Ez egy gyönyörű korszak volt. Innen folytatjuk Komjáti Györggyel. Folytatjuk a beszélgetést a 80 éves Komjáti Györggyel, Isten éltessen sokáig. A délvidéki kastélyokról egy könyvet hoztam, hát remélem, hogy szívesen forgatod majd. Szeretsz olvasni? Köszönöm szépen. Most, amióta nyugdíjas vagyok, próbálom bepótolni azt a nagy hiányt, ami az olvasás területén ugye létrejött, és nagyon szeretek. Különösen mesélő kastélyok, hát ez jó lesz. Nekem óriási. Ahogy mondtad, hogy válogattad a CD-ket, meg a lemezeket, megpróbáltad külföldről beszerezni. Amikor itt először megszólalt a Csak fiataloknak, meg a Vasárnapi koktél, meg a te műsoraid, akkor mi még Luxemburg rádiót hallgattunk, azt is elég recsegve, ropogva, vagy ahogy mondtad, Szabad Európa rádiót a Cseke Lacival,
és a nagy áttörésén úgy emlékszem, a rendszerváltás volt, mert akkor volt, amikor a Bush elnök jött Magyarországra, és nem itt volt neked a Csekével egy nagy találkozód? Ez pontosan így van, 1989-ben, amikor Bush elnök itt volt Csekének, akkor itt már volt a Szabad Európának egy Magyarország kihelyezett stúdiója, és a Cseke küldte az anyagát azért ki a Müncheni stúdiónak. Én akkor találkoztam a pagodában először ővele, pontosan úgy nézett ki, ahogy én elképzeltem. Addig köztünk óriási távolság volt, nem csak a 800 kilométer, hanem minden, ugye a két rendszer, ugye a két párhuzamos egyenesek sosem találkoznak. Hát ki gondolt arra, hogy egyszer az égben, világban, egyszer a Cseke László idejön a Magyar Rádióba, a Kossuth Rádióba beszélet. Na, és akkor leültünk a pagodában, és egy hullámosszon voltunk. Pillanatokon belül elkezdtünk beszélni a Nagykörútról, a 6-os villamosról. Elmondta, hogy amikor most leszállhatott a repülőgépen, és látta, hogy elég rossz levegője van Budapestnek, tehát ez a smog belepi a várost, biztos rossz időben jött, akkor úgy gondolt arra, hogy Istenem, milyen régen volt, hogy a Batthyány utcában laktak, édesanyja ott élt, amikor ő ott kiment a Gellért-hegy oldalába. Nagyon-nagyon sokat beszélgettünk, és nagyon jó barátság keletkezett közöttünk. Legutóbb 3 napja beszéltem vele, Münchenben él, 86 és fél éves, kicsit a járásával vannak problémák, de azért szépen megvan, és 10 évig dolgoztunk. Hát ő volt a Danubiusban, volt neki egy kívánságműsora, dolgoztunk a Sláger Rádióban, együtt hosszú ideig dolgoztunk a Budapest Rádióban, és hát szóval... Szép korszak volt ez a 40 év a te életedben? Hát nagyon, nagyon szép. Állandóan, tényleg most, amikor úgy néha egyedül vagyok otthon, és néha azért beteszek a lemezjátszóba Bert Kempfert, vagy ilyen régi zenekari felvételeket, hát bizony azért, hogy a szívem az megdobban, mert nagyon szerettem, amit csináltam. És mire volt időd, amikor a rádióban ilyen nagyon-nagyon aktív életet éltél? Hát tulajdonképpen csak a rádiónak. Reggeltől estig bent voltál? Reggeltől estig bent voltam, és nem volt hétfő, nem volt vasárnap. Hát mondjuk vasárnap az felvétel volt, a vasárnapi koktél, mert vasárnap nem akarták a stúdiót újból indítani, de a hétköznapok azok egymásba folytak, és ezt éjjel-nappal csináltam ezt. Mert ha bementem 6:30, akkor meghallgattam az újonnan beérkezett lemezeket, esetleg megvágtam a zenéket, mert ilyet is csináltam, ne legyen 7 perces, hanem kicsit rövidítettem. Na hát a zeneszerzők ezért ütni tudnának, azt tudom. Akkor ugye a magyar együttesekkel, hát ha nem lett volna az a bizonyos amatőr mozgalom, ugye csúnya szó volt ez akkor, és ma már tudjuk, hogy milyen ragyogó zenészek keletkeztek azokból az emberekből, hát akkor nem lett volna vasárnapi koktél. Hát csak úgy tudtam a külföldi anyagot megcsinálni, elhelyezni, hogy itt volt az Illés, Metro, Omega, Wanderers, és Szinkron, és szóval annyi minden, Szikonor. És követed a mai könnyűzenei világot, életet is? Őszinte kell, hogy legyek, nem. Nem érdekel, vagy miért? Nem. Más az egész világ, hiányzik a melódia, hiányzik a harmónia, hiányzik a konszonancia, megint visszatérek ugyanehhez a szóhoz. Valahogy egészen más. Érdekes módon nekem ez túl kemény, túl vad, nem. És hát nem titkolom, hogy 10 éve a 3 parabola antennámmal a német televíziókból körülbelül 400 olyan DVD-t rögzítettem a kis gépemen, amit most például karácsony advent lévén elővettem, és gyönyörű adventi koncerteket hallgatok, tehát Handel, Mozart és klasszikus műveket. És jól érzed magad otthon? Gondolom, akkor azt veszem ki a szavaidból, hogy kevesebbet vagy már a közéletben, kevesebbet dolgozol, úgy kell elcsábítani, így van, hogy visszavonultan élsz. Igen, nagyon jól érzem magam otthon, a magány, és ez az egyedüllét egyáltalán nem fáraszt, és ez nem tesz depresszióssá. A depresszióm az így, amúgy is megvan, de azért megvan, mert elrohant az év. Édesapámnak nem hittem el, mondta, hogy Gyuri, ne siettesd az időt, mert majd egyszer meg fogod bánni. Igen. Mintha ma lenne az első vasárnapi koktélműsor, amit a Drónai István zenei rendezővel készítettünk, akkor még zenei rendezőm is volt.
mint a ma lenne, és elrohant az idő, 34 év, a kívánságműsor 32 évet élt, meg ott volt a Töltsön egy órát, meg a többi műsor. Miért vagy magányos? Van egy fiad, Zoli, akivel együtt dolgoztunk, gondolom, ő éli a saját életét. Persze, van egy lányom, csak nem teszek neki rosszat azzal, ha elárulom, hogy a nagyapja 1930-ban, Csillag Gyula került a rádióba, az ő édesanyja 1960-ban, Csillag Judit, ő a szórakoztató osztályon volt egy szervező, én 1958-ban, jelenleg ő a lányom, Dóra Bartók Rádióban dolgozik, egy olyan vonal, a Komjáti Dóra, ami 1930-ig vezethető vissza ebben a magyar rádiózásban. Tehát akkor örökölték a gyerekek a te érdekes módon érzékedet. Igen, nagyon figyel. Otthon soha nem hallgattunk rádiót. Tehát nem az volt, hogy vasárnapi koktél, az apu van a rádióban, ilyen nem volt. Nem is tudták, hogy hogy a rádióban dolgozom, de az Zoli például könnyebben bejött, mert ott ebédelt velem, Komjáti Zoltán, bejött, aztán fölmerészkedett a Danubius stúdióba, megnézte, hogy a Mikor Robi, a Jámbor Laci mit csinálott a keverőpont, ez nem hiszed el, robbanó tehetséggel le tudta utánozni, és ezek annyira szerették őt, hogy magukhoz mondták, na így került a Zoli az élő adás keverőpultja mellé. Én amikor először megláttam, hát a frászt kaptam. Semmit nem tettem a Zoli karrierje érdekében, mindent a Mikor Robi és a Jámbor Lacinak köszönhet. Ők tanították. Én emlékszem, mert kis kölyök volt, mikor először bejött, és tényleg ott nagy alázattal tanulta a szakmát. Azért, hogyha így 80 év távlatából visszanézel, és most itt a diszharmóniát említetted, azért a te életed kerek és teljesen rendben volt, tehát nincs panaszra okod. Nincsen panaszra okom. Igen, sok mindent köszönök az életnek, a rádiónak. A fesztiválokat, ott voltam Oppátiában, Szocsiban fesztiválon, aztán városműsorokat készítettem Meixner Mihállyal, hát olyan barátot. 1953-ban találkoztunk először, még a konzervatóriumban. Attól kezdve én a Misivel olyan barátságban vagyok, sokat tanultam tőle, elemeztük Bruno Walter munkásságát, vagy az énekeseket, hát ő nagy Wagner rajongó. Vele készítettem Brüsszelbe, Tallinnban, Moszkvában városműsort, ez ilyen magazinműsor volt. Tulajdonképpen van egy kitüntetésem, egy munkaérdemrend bronzfokozat, azt 75-ben kaptam, aztán ott voltak a Táncdal fesztiválok, azra nem szívesen emlékszem, de a Ki mit tud? Mert a Ki mit tud nem csak akkor volt, amikor a televízió képernyőre került, hanem egész évben. Minden első vasárnap volt egy Ki mit tud fórum, a Rottenbiller utcában. Olyan zsűriben ültem, ahol a Bernye András, a Simon Zsuzsa, a Sík Olga, hát most mit mondjak, néha ott volt a Rodolfo. Hát annyit tanultam, mindig azt tartottam szem előtt, hogy azért, mert az én nevemet azt mondják, hogy a Komjáti, ez a Komjáti egy csapat volt, ott volt a Bétót, a Dévényi, ott volt a Tardos Péter, aki a szövegeket csinálta, később a Malosik, a Herskovics Iván. Megkaptam a nyers szöveget. Én mindig a saját szavaimra alakítottam ezt át, és szóval ez nem töltött el, hogy én most elszálljak az örömtől, hogy ó, Istenem. Nem tesz munkának és szenvedélynek gondoltad. Igen, ez egy szenvedély volt, ami örökké bennem van, és talán a 80 év azért szomorít el, hogy de jó volna még egyszer kezdeni, de nem sajnos nem lehet. Se neked, se nekünk, nagyon jó időben voltam, Beatles indult, a Beatles együttes, és az a 50-es évek vége, 60-as évek, Nat King Cole, ne is kérdezz, hogy van neke kedvenceim. Gyuri, nagyon szépen köszönöm. Aki utánad következik, őt is jól ismered, Geszti Péter jön, dolgoztunk együtt, te is dolgoztál, majd kint jövet-menet találkoztál. Isten értesen sokáig, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Zsuzsa, öröm volt látni téged. Visszajött a régi szép idő, a Danubius idő. Köszönöm a meghívást.